Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Simon Puszta Nemzeti Lovas és Hagyományőrző Egyesület csapatának nevében. A mai napon egy új, online lovas magazin műsor indul útjára, melyet Facebook oldalunkon és YouTube csatornákon fogtok tudni követni Minden napra lovas kultúra címmel. Célunk az, hogy a lovas és a nem lovas közönségünknek is izgalmas és érdekes tartalmakat osszunk meg, mindent, ami lóval kapcsolatos. Természetesen a kérdéseinkre lovas szakemberek fognak válaszolni. Ezen a héten egy lovas szakedző, aki nem más, mint Pénzes Gábor, hagyományőrző huszár. Illetve itt van velünk egyik barátunk, aki gyakran jár ide a Nemzeti Lovaskultúra Központba lovagolni, ő pedig nem más, mint Lakló Taladár, színművész. Én már előkészítettem az istálóban egy lovat, úgyhogy Gábor, kérlek, ma kalauzold a lovaglás világába a ladárt. Szerintem menjünk! Szia, Molykán! Na, Gábor, segítségedet szeretném kérni. Egyrészt, hogyha kimennék terepre, akkor melyik nyerget használjam, illetve mielőtt felnyergelünk, kérlek, hogy beszélj az itt látható nyergekről pár szót, hogy melyik mire szolgál. Hát gyakorlatilag itt ugye a leggyakrabban használt nyergeknek az alaptípusait látjuk. Kezdjük itt az elsőnél. Ugye ez egy ugrónyereg, elsősorban ugye akadályugratásra való. Onnan lehet tudni, hogy ez erre a célra használatos, hogy viszonylag az ülőfelülete lapos, azért, hogy könnyebben lehessen lekövetni a ló mozgását az akadály fölött, könnyebben ki lehessen emelkedni a nyeregből, illetve a nagy jellegzetessége az, hogy a nyereg szárny az viszonylag előre van szabva, annak érdekében, hogy rövidebb kengyelt lehessen csatolni. A következő nyereg, ugye a másik szinte a másik véglet, ugye a nagyon karakteres nyeregtípus, ez pedig az idomító vagy díjlovagló nyereg. Ezt pedig lehet látni a különbséget a kettő között, hogy egy sokkal mélyebb ülőfelülete van, egy kicsit rövidebb is ezáltal az ülőfelület a nyeregben, annak érdekében, hogy a ló az ültetettebb, rövidebb tempójú lovaglás során, ugye tanügetésben van a lovas, illetve hát ül a nyeregben, könnyebb legyen elhelyezni az ülést a nyeregbe, egy kicsit jobban tartja az ülést a nyereg, szemben a díjugrató nyereggel, bár az az igazság, hogy a lovas ülése az független a nyeregtől, mind a két nyeregtípus megfelelően szilárdnak és stabilnak kell lennie, de ez a nyereg azért mégis jobban megtartja az ülést. A nagy különbség megint csak a szárnyban tapasztalható. Ugye ez a nyeregszárny, ez egy sokkal meredekebben szabott nyeregszárny, méghozzá azért, mert jóval hosszabb kengyelcsatolást igényel a mélyülés, illetve a folyamatosan kiült mozgás. Mind a három jármódot értelemszerűen kiüli a lovas, nem könnyít ki a ló hátán. Ennek érdekében hosszabb kengyelcsatolást használ, és azért, hogy a leengedett térd az meg tudjon támaszkodni a nyeregszárnyon, egy hosszabb, nagyobb felületű nyeregszárnyat képez ki ugye a nyeregkészítő, és ezzel könnyíti a lovasnak az ülését a hosszabb kengyelcsatolásban. A harmadik mondjuk markáns nyeregtípus, ez pedig a túranyereg, ezt elsősorban tereplovaglásra, hosszabb tereplovaglásokra, túrákra használják. Gyakorlatilag ez a katonai nyergeknek a modern leképezése, értelemszerűen ez már egy műanyagvázas modern nyereg, és a leginkább a pusztai nyergekhez, illetve a keleti nyergekhez hasonlít. És akkor nézzük meg a tenyergedet. Ugye ezzel a nyereggel szereljük föl mindjárt a lovat. Azért nem árt, hogyha az ember úgy nagyjából tudja a nyeregnek a részeit. Ugye ez körül a ló hasára, ez egy heveder. Ezzel rögzítem gyakorlatilag a nyerget a ló hátán. Ezek most már többféle kivitelben is készülnek. Ez egy úgynevezett gumis felrántós heveder, ami azt jelenti, hogy a csatos résznél
egy erős gumiszallag van belevarva a bőrrészbe, annak érdekében, hogy ahogy a ló mozog, lélegzik, illetve folyamatosan ugye a nyereg is valamilyen szinten azért mozog, ez le tudja követni a lónak a mozgását, tehát valamelyest komfortosabbá, kényelmesebbé teszi a lónak is a nyereg hordását. Fontos viszont tudni azt, hogy ezeket a gumis hevedereket alaposan és jól meg kell húzni, ugyanis a gumi mindig enged, úgy mondjuk, hogy nem tudom túlhúzni a gumis hevedert, hiszen a guminak mindig van egy kis játéka, viszont hogyha nem vagyok elég körültekintő, nem vagyok elég alapos, akkor ezeket, ha nem húzom meg eléggé, akkor túl lazákká válnak, és abból azért baleset is lehet, le tud fordulni a nyereg. Egy fix hevederrel, avval, hogyha meghúzom, akkor az egy kicsit stabilabban tudja tartani a nyerget, bár ha odafigyelek, akkor a gumis hevederrel sincs semmi különösebb probléma. Ha a nyerget megnézzük, akkor ugye a fő részei az az ülőfelület, ami a két kápából áll. Ugye az első és a hátsó kápa az, ami gyakorlatilag a nyeregváznak a jellegzetességét megadja. Ez egy úgynevezett többfunkciós univerzális nyereg, kicsit a díglovagló és az ugró nyereg között van. Nem annyira jellegzetesen előre szabott a nyeregtámasz, mint az ugrónyeregnél, magyarul egy hosszabb kengyelcsatolást is lehetővé tesz, de nem is annyira meredek, mint egy díglovagló nyeregé, vagyis egy könnyítettebb ülést is, rövidebb kengyelcsatolást is elbír. Egy ilyen típusú nyeregben a lovas az tud 3 lukat is változtatni a kengyelszíjon. Van egy, mondjuk a középső luk az egy állandó, mondjuk egy átlagos kengyelhoz, ahhoz képest simán lehet egyet engedni, ha idomító munkát végzek a lóval, illetve egyen rövidíteni akkor, hogy például terepre vagy ugró munkába dolgozom a lóval. Az ülőfelületnél van az úgynevezett kis szárny, ez alatt van a kengyel lakat és a kengyel szíj a kengyel csattal. Ugye ez úgy van kiképezve, hogy a kápába, illetve a nyeregvázba besimuljon az úgynevezett nyereglakat, azt itt látjuk ezt a fém részt, és hogyha koppanásig ide fölhúzom a kengyel csatot, és a kis szárnyat ráengedem, akkor az ugye nem nyomja a lovasnak a combját, tehát itt viszonylag komfortosan, kényelmesen elfér a kengyel szíj csat, bár megoldható úgy is a kengyel csatolás, hogy a kengyel szíjat alulra csatolom. A kellemetlenség azzal az, hogy viszonylag nehezen állítható a kengyel. Ha itt van a kengyel szíj csat, akkor ezt nyeregből is tudom állítani, ha alulra helyezem, azt csak akkor, hogyha a földön vagyok. Ugye itt van maga a nyereg szárny, ez egy dupla szárnyas nyereg, ami azt jelenti, hogy ha fölhajtom a felső szárnyat, akkor itt van alatta az alsó szárny a felrántó szíjakkal. Ugye a felrántó szíjak fekszenek rá az alsó szárnyra, és itt van egy ugró párnának, vagy egy nyeregszárny toldásnak is hívott eszköz, ami arra szolgál, hogy ha visszahajtom a felső szárnyat, akkor rá tudom, ugye ez rásimul, és itt rá tudom támasztani a térdemet, combomat, és ez megakadályozza azt, hogy a lábam, térdem, combom előrefele csúszson, vagyis valamelyest stabilabb ülést biztosít, ahhoz képest, mintha ez a toldalék nem lenne ott, bár meg kell mondjam, hogy ha ezt leszedjük, akkor is a lovas ülése kell, hogy olyan stabil legyen, hogy simán el tudja lovagolni ezzel a nyereggel a lovat, minden különösebb probléma nélkül. Ugye itt ráadásul még egy hátsó toldalékot is lehet látni, ez pedig az alsó lábszárnak, illetve akár a combnak is a hátra csúszását akadályozza meg, illetve segíti azt, hogy a helyes tartás, a helyes stabil ülés az a nyeregben könnyebben kivitelezhető legyen. Ha megfordítjuk a nyerget, akkor itt vannak a nyeregpárnák, ugye tulajdonképpen ez fekszik fel a ló hátára. Furcsa módon, hogyha ezt megnézzük, akkor idáig, ugye ez egy sportnyereg, egy angol típusú sportnyereg, idáig körülbelül a talpas nyeregnek az utó hatását lehet látni, tehát az az érzés, mint hogyha ez egy nyeregtalp lenne, és ez pedig, ahogy a vállára ráfordul a nyeregpárnának
az első kápa előtti része, ez pedig az úgynevezett spanyol vagy nyugati típusú villanyergeknek az utánérzése, vagyis ez az angol modernnek mondható sportnyereg, az a két nyeregnek az egyesítéséből jött össze, mind a két hatás meglátszik a nyergen, itt ugye tehát a talpas, és itt pedig a spanyol nyugati típusú nyeregnek az utóérzését lehet látni, és ennek az egyesítéséből keletkezett az a modern sportnyereg, amit a mai nap is használunk, és amit hát manapság ugye gyártanak legtöbb lovaglási célra.